Mindaz, amit természetesnek hittünk, veszélyben van. Meg kell védenünk kultúránkat, mert az az életformánk alapja. Fennmaradhat-e egy közösség, ha feladja identitását? T.S. Eliot erre a kérdésre adott választ kultúrafilozófiájában. Az amerikai szerző nem csak irodalmár volt, hanem politikai gondolkodó is. Azonban míg költői munkásságát forradalmi újítások jellemezték, filozófusként ultrakonzervatív nézeteket vallott. Fő tézise szerint a kultúra és a vallás ugyanannak a jelenségnek két oldala. Ugyanis a történelem folyamán minden kultúra egy vallással együtt bontakozott ki. Azonban míg a primitív társadalmakban a kettő teljesen azonos, a fejlettebbekben már megkülönböztethető. Ha pedig vallás és kultúra ilyen mélyen összetartoznak, akkor nem élhetünk olyan társadalomban, amelyik nem tükrözi vissza annak a vallásnak a törvényeit, amelyikre épül. Sőt, Eliot nem kevesebbet állít, mint hogy az a politikai közösség, amelyik elszakad vallási és kulturális gyökereitől, pusztulásra van ítélve. De hogyan jön létre egy kultúra? Először is szükség van egy organikusan fejlődő társadalomra. Nem szabad figyelmen kívül hagyni továbbá, hogy egy kultúra mindig lokális jellegű, vagyis szükséges egyfajta földrajzi zártság is. Végül pedig elengedhetetlen a vallási egység, hiszen a vallásból erednek magatartási normái. Az is felmerül, hogy kié a kultúra. Mindenkié? Vagy kizárólag az elité? Attól függ, miként vizsgáljuk. Az egyén, a csoport, vagy a társadalom szintjén. Ez utóbbi a nemzeti kultúra, mely egy népet, országot vagy birodalmat sajátossá tesz és egységbe forraszt. A társadalom legfontosabb intézménye a család. Az apa, az anya és a testvérek közösen alkotják újra és adják tovább a kultúrát. A kultúra jelenti számunkra a végső azonosulási keretet. Minden, ami ezen belül van, valamennyire ismerős. Minden, ami ezen kívül van, valahogy idegennek tűnik. A kultúra identitásteremtő és megtartó. Éppen ezért a kultúra kirekesztő is. Igazából az fér hozzá, aki beleszületik, vagy hosszú ideig benne él, és átadja magát neki. A kultúra a teljes életformánkat meghatározza. Ünnepeinket, szokásainkat, a közösség minden pillanatát. A kultúra tehát döntően befolyásolja a politikai közösség felépítését és működését is. Eliot leszögezi, az európai emberhez csak a keresztény társadalom lehet méltó. A szerző azonban óvva int attól, hogy bármilyen államrendet kizárólagosan azonosítsunk a keresztény társadalommal, hiszen akkor az időlegest akarnánk azonosítani az örökkévalóval. Bármilyen alkotmányos rend megfelelő lehet, amely visszatükrözi a kereszténység etikai elveit. Eliot szerint egy keresztény kormány megtehet olyat, ami nem következik direkt módon a krisztusi tanításból. De soha, semmilyen körülmények között nem indokolhatja cselekedeteit olyan elvekkel, melyek nem keresztények. A politika nem lehet semleges, mert az mindig értékek közötti választás is. És az evilági értékeket csak az örök értékek fényében ítélhetjük meg. Ezért mondja Eliot, a politikában nem mondhatunk le Istenről, mert akkor végül Hitlert vagy Sztálint fogjuk imádni. Köszönjük, hogy megnézted ezt a videót! Kövesd az Axioma tartalmait YouTube, Facebook, Instagram, Twitter és TikTok csatornáinkon, vagy látogass el honlapunkra, az axioma.hu-ra, ahol a hírlevelünkre is feliratkozhatsz.